Üdvözlünk mindenkit a Sziasztok! csatornán. Nagyon rég töltöttünk már fel videót. Annak az az oka, hogy nem volt időnk, most se nagyon van, mert nyitottunk egy lángosost Észak-Walesben, és minden energiánkat abba tettük bele. Amúgy majd fogunk kirakni arról is több videót, és akkor majd akit érdekel, vagy meg szeretnék jósolni, amikor erre jár, akkor majd jöhet hozzánk. Amúgy most pont letudtuk a mai napot ezzel a lángosossal, és eljöttünk egy kicsit sétálni ide a mellettünk lévő faluhoz. Itt vannak ilyen üdülőházak, és itt a tenger. Tök jó. Kellemes itt sétálni. Nem látszik, de mai nap nagyon nagy nyár volt, képzeljétek el. 20 fok. Nagyon meleg volt a kajáskocsiba egyébként, mint nyáron. Nagyon meleg volt. De hát ez már most nem látszik persze, mert Ja, ennyit a nap. változott hirtelen, hogy napközben megfőttél, most meg egy kabátot magamra löktem. Igen. Welsh. Ja. De mi így szeretjük. Ja. Ezek a nyaralók nagyon menők amúgy. Tetszetős. Na mindegy, szóval nem tudjuk, hogy mikor lesz következő videó. De reméljük, hogy azért még itt vagytok velünk, és hogyha néznétek még tartalmat tőlünk, akkor kövessetek be és lájkoljatok És meg. írjátok meg kommentbe. Írjátok meg kommentbe, és osszátok is. Igen. Még egy dolgot mutatunk gyorsan. Hogy van itt egy olyan érdekesség, hogy van egy kis folyó, ami jön a hegyekből. Itt jön, édesvíz, és belefolyik a tengerbe. Aztán lehet, kijössz a tengerből, sós a lábad, lemosod a patakba, édesvíz, azt irány haza. Most ha sütne a nap, akkor biztos, hogy benne lógatnám a lábamat, mert fáj. Az biztos. Na, szóval tetszett a videó, like, megosztás, és írjátok meg kommentbe, hogy szeretnétek-e még többet, vagy milyen videót. Szevasztok! Sziasztok!